Kaliszpéra! Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit itthonról, Dunakesziről most már összeöltözve a feleségemmel. Ez egy Tommy Hilfiger. Ez egy Tommy Hilfiger. Igen. A bátyádé? Igen. Nem, hát mert már az enyém. Jó, hát mondjuk az igaz. Ó, mi van? Nézd balra. Csak hogy tudjátok, balra van a kisfiú telefonon, aki úgy látszik, hogy ébredezik. Felébredt, igen. Mindjárt fog. Kezdjem el mesélni? Jó. Szóval ott kezdődött ha jól emlékszem, csütörtökön vettük fel az utolsó videót, tehát akkor csütörtökön úgy volt, hogy lementünk, egy kicsit strandoltunk. Azt akartam mondani, hogy remélem igaz a mondás, hogy koszos gyerek boldog gyerek, mert akkor ez a gyerek nagyon boldog. Aha. Akkor jó. Semmi extra. Aztán elindultunk egy kávézóba, ami ott volt tőlünk 3 darab köpésre. És eddig meg sem mutattam még egyébként a kedvenc helyemet a szállodában. Ez itt a lift előtti rész egyébként. Most jöttünk le a szobánkba, megyünk ki a Gregorisba. A lényeg a következő. Egy 4 csillagos szállodában vagyunk, ahol nem tudom, ilyen 150-200 euró szerintem nagyjából egy szoba per éjszaka. És egyébként van itt egy tök jó mérleg, ugye, ami arra szolgál minden ilyen normálisabb szállodában, hogy le tud mérni a csomagodat, hogy nem pakoltad-e túl esetleg utazás előtt, hogy nehogy plusz pénzt számoljanak rá. De ezért pénzt kérnek, bazd meg. Megtanítasz nekünk, Léci, erről a tábláról egy új betűt? Újat? Igen. Figyelj, jó, döntsünk, nézd, ott van mögötted egy másik tábla, abból. Megtudok egyébként. Megtudok. Na, mutasd, melyiket tanítod meg nekünk most? Hát ezt a fordított pipa jelet, vagy lehet óra, 2 óra mutatom. Mi? Hát ez. És ez mi? Ez a G betű. Miből gondolod? Miből gondolod ezt? Most olyan nagy már, hogy tudok én görögül. Nem, melyik betű, micsoda? Ez a G. Oké, köszi. Aztán délutánra nyufi volt a kisfiú, úgyhogy kimentünk, sétáltunk egyet, és találtunk egy nagyon-nagyon izgalmas területet. A park mellett van egy ilyen játszópark, tele van ilyen játékokkal, meg ott még arrébb is van csúszdák, meg hinták, meg mindenféle, amúgy jó ötlet, meg cuki, meg jól néz ki, csak valószínűleg mivel 45 fok van, és tűző napon vannak a játékok egész nap, ezért senki nem tud velük játszani. Kár érte. És aztán ezek után jött az, amit hát nem nagyon szerettünk volna, hogy megtörténjen. Hát Oliver megbetegedett. Na, egy szar éjszaka után van egy szar nappalunk. Ugyanis, minek örülsz? Ugyanis valaki 3 közül belázasodott. Nem. Nem. Te? Nem. Te voltál? Te voltál? Jaj, igen. Szerintem ő volt. Szerintem is. Hát várjál, én ordítottam 2 órán keresztül hajnalban? Nem. De még csak én sem. Te? Nem, hanem? Te voltál? Pufi. Úgyhogy ez a helyzet, ma úgy tűnik, hogy szobához vagyunk kötve, mert nem hiszem, hogy jó ötlet kivinni egy 40 fokos melegbe ezt a kis makákot. Úgyhogy ennyi. Úgyhogy ez egy nagyon tartalmas nap lesz. Már most az. Még meghallgatjuk 100-szor a Happy dalt. Nagyon happy. Van egy nagyon kedves volt osztálytársam, aki itt lakik tőlünk egyébként 2 utcára, orvos ő is, meg a feleséges, úgyhogy velük tartottuk a kapcsolatot, és ők távdiagnosztizálták a kisfiút, ezt a kisfiút, Hello! aki bizony benyelt valami jó kis csodálatos vírusos fertőzést, úgyhogy ilyen jó kis 39 fokos láz, minden, úgyhogy gyógyszereztük, stb. Hát onnantól kezdve a következő 2 napunk az nagyjából abból állt, hogy
ott voltunk fent a szobában. Tehát, Igen. hogy Néha kimentünk boltba. na mégis kimerészkedtünk. Igen, ez a mai napi programunk. Megyünk, megnézzük Dinót. Ott van ugye Dino. Ott. Veszünk valami harapnivalót, valami kis falatkákat, kávét. Jusszóka úgy tűnik, hogy már jobban van. De kimerészkedtünk. Ja, és megmutatom nektek. A lámpa az úgy működik itt, hogy ugye megy folyamatosan a forgalom. Borsó megnyomja a gombot, ebben a 10 másodpercben meg is áll mindenki, és már mehetünk is, mert zöld a lámpánk. Na de hát ugye ezt a Borsó nem hitte el nekünk, se a lámpának, se semminek. Ő nem hitt se egyik lámpának, se a másik lámpának, és én átértem. De nem ez volt, Ő meg áll. hanem kiesett valami, és vissza kellett szaladnom. Vissza kellett szaladnom, és állt, és oké, rendben. Ez teljesen így van, ahogy eddig ő mesélte. Majd mondtam, hogy akkor nyom meg a gombot, majd megnyomta a gombot, átváltott a lámpa, nem figyelt, és lement konkrétan a zöld, amire, de még szóltam is neki, hogy de zöld a lámpa, miért nem jössz, és akkor elkezdett kapkodni, és amikor már pirosra váltott a lámpa, akkor megy le az útra a gyerekkel. Jó, de egyébként az is hozzátartozik. Nem is a gyerekkel voltam, te voltál a gyerekkel. De gyerek, ja, mindegy. Akkor is vicces így. Így viccesebb a történet, ahogy én mesélem. És mi történt még? Ja igen, mert megálltak az autósok is, mondták, hogy inkább átengedik, és mindenki fogta a fejét, mert nagyon vicces volt ez a helyzet. Ó, egy gastro special? Igen. Na mit eszel? Egy nuit. Szerintem ez a helyi magnum. Sós karamella és ausztrál Makadámia. makadámia. Ó, Igen. csodálatos. Igen. Gyorsan kinyitom. Egészségedre. Egész. Na nézzük. Na? Finom. Ez nagyon izgalmas. Meséld el, hogy mit érzel a szádban. Ideget. Sós karamellát nem. Sós karamellát nem, meg makadambi, úgyhogy meg ideget érzek. Ez finom. Finom. Egészségedre. Ha vakon kóstolnám, akkor lehet azt mondanám, hogy egy sima vaníliát vagyok. Értem. Igen, egyszer kimentünk boltba, vagy ide-oda-amoda, vagy például a gyereknek a játékába elemet cseréltettünk. Képzeljétek, mi történt. Bobbyban lemerült az elem, úgyhogy oda mentem a recepción egy szimpatikus Felvettem. úriemberhez hozzá, és nagyon kedvesen kicsavaroztuk Bobbyt. Vagy hát hozott csavarhúzót, nagyon kedvesen, majd kicsavaroztuk Bobbyt. Majd még azt is megkérdezte, hogy van-e hozzá elem, de mondtam, hogy nincs, mert megyünk úgyis ki a szupermarketbe veszünk, és én hülyén nézett rám, és hozott inkább 2 elemet, majd visszacsavaroztuk. Nagyon kedves volt. Bobby Csak megjavult. megmentette Bobbyt. A világ Mert újra szegény megmenekült. Nem nála indult. A ciprus pandúrnak. Mi történik? És most jön a következő. Micsoda? Mi? Mi jön most? Remélem nem betűt kell tanulni. De igen! Taníts egy új betűt nekünk, Bolyszó. Na nézzük, milyen betűk vannak itt. Hát... Ez itt bacon lesz. Ezt Micsoda? én tudom olvasni. Micsoda? Hogy bacon. Bacon. Hogy? Hát már mint angolul bacon. Ezt Na. nem tudom, hogy írják. Nyúl. Az meg a tojást jelenti. De hát Csak azt nem tudom, mi ez a bagon. mi az? Na, melyik betű, melyik betű, mondjad? Azt mondd meg inkább nekem. Hát ugye azt tudjuk, hogy ez a G. Igen. De nem tudom, hogy van a tojásuk. Nem. Hát akkor taníts egy másik betűt. Melyik az az első betű, az az áthúzódó betű, az mi? Mi? Ott nézd, ott. Az ott mi? Nem tudom. Ajjaj. Az mi? Lehet? Fra. Ki tudod olvasni azt a szót? Most már nagyon sok betűt tanítottál. Pécsába. Akkor ez nem nyert.
És ott, az mi ez a szó? Hát ez az egg, ezt már Alatta. mondtam. Egg. Az... Ja, ez lármaka. Na. Hát az L-et azt tudjuk. Igen. Az A, az A. Igen. Az R-et is tudjuk Igen. már. Mi? A N betű az egy V betű. Mi? Mi? Három. Semmi baj. 2. Ügyes 1. voltál. Semmi. Hú. Úgyhogy ezek után igazából majdhogy nem mindent felváltva csináltunk, tehát hogy amíg én voltam fent, addig Orsi le tudott menni pancsolni. Na, hát annyi program van a mai napon, hogy lejöttem gyorsan úszni egyet, amíg a fiúk fent bandáznak. Kértem egy törcsit, még jó, hogy görögül tudok, már angolul ugye nem. Úgyhogy kértem egy törcsit, úsztam egy pár hozt, mert péntek nap az az úszás nap. És most már megyek is fel hozzájuk. Amikor ő volt fent, én le tudtam menni külön enni, mert ugye neki nagyon ilyen szilárd táplálékra nagyon égsége nem volt, vagy étvágya, úgyhogy ennyi. Viszont itt volt még egy-két apróság, mint például a harci sebesüléseid. Mutattuk meg Nyuszik a harci sérülését. Szia, szép vagy. Igen, ott, bizony. Illetve az enyémet. Tegnap mindketten sérüléssel zártuk a napot. Vagy hogy rájöttünk arra a Utolsó nap, vagy utolsó előtti nap, hogy minden nap 6-tól 7-ig happy hour van a bárban. Szia! Hát csak akartam mondani, hogy így az utolsó előtti éjszakára, vagy estére kiderült, hogy a happy hour-ben nem egy koktél van, hanem minden alkoholos ital féláron van. Ezt sikerült az utolsó előtti este megtudni. Igen. Úgyhogy nem baj, hát ma meg holnap még ki tudjuk használni. Nyilván az alkoholmentes nem tartozik ebbe bele, úgyhogy drágább volt az alkoholos koktél. Ugye nyúl? Úgyhogy Egi. Aztán ugye vacsora, ott ettünk, ugye láthattátok azt a videót korábban, amikor a boltból vásárolt kataifit kóstolta meg Orsi. Na most itt ehetett valódit. Valódi kataifit, bizony. Na, a ciprus este van a vacsoránál, és rájöttem, hogy valószínűleg ez a fészekszerű lehet a valódi kataifi, mert hogy ugye ott a képen is ilyen volt, úgyhogy most megkóstolom a valódi ciprusi kataifit. Nincs túl sok íze, de nem rossz, de édes ennyi. Hát aztán ugye jött az utolsó előtti nap, szombaton felkeltünk, reggeliztünk egy utolsó előttit, meg a vasárnap is reggeliztünk. Utána, hát a szombatunk az egy borzalmas nap volt valójában, tehát jó, hogy vasárnap utaztunk és nem szombaton. Ott szerintem ott csúcsosodott ki a betegsége, és rettenetes volt, tehát egész nap sírás, nyígás, úgyhogy az durva volt. Utolsó előtti reggeli. Hogy vagyunk? Oliver, hogy vagyunk? Hát, meg vagyunk. Kicsit tartok a holnapi utazástól. Miért? Nem tudom. Sokat kell utazni, és akkor még nyűgös is pluszban. Hát szerintem fáradt. Begyógyszerezzük, ezt csókolom. Jó. Azt mondod, hogy videóhozzam De le? ne engem! De ha nem mit? A kiskutyatálakat. Ilyen kis kutyatálakat kaptunk a kedves roomszervizes nénitől. Mi van benne, megmutatod? Meg. Leállítod? Nem. Meg csak... Nem, mutasd meg. Én figyelem a Jó, gyereket. csak nincs ennek, nem sem. De van. Mutasd. Most már mindegy. Újra. Nem, így De. viccesebb. Nem vicces. Na Vizu, kaptunk kis kutyatálakat? Kiskutyatálakat, igen. Csak nincs itt a kiskutya. Na mutasd, mi van benne. Hogy?
Da-da-da-da. Jó, sarok szendvicsek. Szia Balázs. Még sarok szendvicsek. De miért szomorúak? Kicsit állak. Elég lesz a majonéz? Elég lesz a majonéz? Meg a kecsupi? Hát, talán. Jöjjél! Sziasztok, fiúk! Szia lány. Milyen előnyös rólam az a szög. Milyen napunk volt ma? Mesés. Jaj. Mesés. Nem Nagyon mesélj. izgalmas, akciódús. Mi történt? Hát az, amit itt láttok most. Reggel óta nagyjából. Egy kis nyüf-nyüf, egy kis Nyüf, már sincsen, csak nyüf. egy kis poharazás, egy kis alvás. Semmi más. Fültünk kétszer a gyerekkel a kádban, mert hogy egy kicsit hűtsük a testét. Ennyi. Drukkolunk, hogy minél hamarabb hazaérjünk volna. De jó lesz. Eljöttünk kicsit sétálni, mert az idegrendszerem nem bírtam el azt, hogy egy szobában vagyunk. És Így elkezdte az enyém se bírni. állandó más se hallgatunk egész nap, csak sírás. Úgyhogy most csend van. De jó az idő, fúj a szél. Igen, most már ez a kellemes 32 fokot, most már simogatok. És közben arra jöttem rá, hogy lehet egyébként még mindig nem vagyunk olyan rossz helyzetben, mint hogy előttünk. Hogy ott van egy kisgyermek, aki már viszont sprintel, apuka meg sprintel utána. Na jó lehet. De jó lesz. Ez a majd sprintel. Aztán vacsisztunk egy utolsót, azt felváltva vacsisztuk, mert hogy nem tudtunk ugye lemenni miatta külön, vagyis egyben, úgyhogy külön vacsoráztunk. Hát nem sikerült elaltatni a szolgát, vagyis sikerült elaltatni, csak amint letettem, felébredt. De mint aki kialudta magát, úgyhogy ki lett adva, hogy menjek le vacsorázni, és ne siessek. Úgyhogy most ez lesz. Jól bevacsorázok, utolsó vacsora. Külön. Igazából még vacsi után mi Olivével megnéztük a tengert egyszer, hogy lássuk sötétben is. Na, megvacsoráztam nyugodtan, most lecseréltük egymást, vagyis hát Fanny lecserélt engem, most ő vacsorázik, mi meg Nyuszikával megnézzük a tengert. Milyen este a tenger, jó? Megnézzük? Oké? Okay? Hi! Hi! De nem sokára indulunk. Vagyis hát először elhagyjuk a szobát, még vár ránk egy 1,5 órás kocsi út, amit egy kicsit félünk, hogy fogjuk kivitelezni. Aztán ugye 2 óra reptéren eltöltött idő, majd egy 3 órás út. Ez itt a Jackass. Várod már? De szerencsére ma már sokkal jobban van. Tegnap este kapott utoljára gyógyszert, úgyhogy most már minden rendben. Ugye Nyuszkó? Még egy kicsit kiütéses, de ennyi. Hi! Bepótolja a tegnap elmaradt integetéseket. Olivia. Aztán ennyi volt a szombati napunk, akkor következett a vasárnap, amikor is hazautaztunk. Ez ugye egy 1,5 órás kocsi útból áll. Tanítasz nekünk egy betűt? Honnan? Mi ezt mondjuk az üvegről? Ez csak itt, tele, ez csak itt, látod innen? Ja. De van még betű, amit nem tanítottam meg. Hát ha nincsen, akkor fel tudod olvasni az egészet, ugye? Melyiket tanítsam meg? Na nézzük. Nézd, itt a harmadik szó középső betűjét. Harmadik. Nem tudom. De hogy fogod megtanítani akkor így? Hát sehogy. Bassza. Ne, egyébként mi történik? Mesélj. Most beültünk a kocsiba, úgyhogy elindultunk Páfoszra. Szép nagy transferünk van, úgyhogy itt még
Bármikor átülhetünk, ha összeveszünk. Ja. De másfél óra alatt simán kétszer is. És a Nudli úr? Nudli úr ott ül. Megpróbáltuk, sőt sikerült igazából kihúznunk, hogy ne ugyan az elmúlt 3-4 órában, hogy drukkolunk, hogy most hát, ha úgy egyet. Jó lenne. Necces volt. De... Nem mondanám, hogy olyan nagy probléma volt, 1,5 óra volt az út, az ember az nyomta neki. Pont természetesen, amikor elaludt a gyerek, akkor mondta, hogy na jó, akkor most kávészünet, megálltunk, bementünk, szendvics, kávé, mehetünk tovább. De hát akkor ugye fel is ébredt. Nyilván akkor megint nyűf, stb. De a varázsdal meg Charlie segítettek visszanyomni álomba a kisgyereket. De egyébként viszonylag azért gyorsan odaértünk. Az úton egyébként megfigyelhettük Limassolt, ugye? Limasszolt, igen. Limassol városát, ami, ha jól emlékszem, a Lehet, főváros hogy után remény. második legnagyobb város Ciprusban. Tényleg hatalmas. Az út elején, amikor szólt a taxisofőr, hogy most akkor nézzünk balra, mert itt van Limassol, akkor konkrétan ilyen hegyre, ilyen hegyoldalra épített házak tömkeleg egymás után, utána pedig jöttek a magas, új építésű modern házak, kvázi felhőkarcolók, toronyházak, stb. Aztán megérkeztünk ugye a repülőtérre. Jó volt egyébként ez a 1,5 órás transfer, mert egy kicsit megnéztük Ciprust le. Igen. Szép úton mentünk nagyon. Igen. Hát ugye ez a déli parton mentünk végig, ugye a délkeleti csücsöktől teljesen a nyugati csücsökig. Igen. Aztán jött ugye a repülő, reptéren volt egy 2,5 óránk nagyjából. Na, nagyjából igen, viszont egyáltalán, tehát, hogy sikerült szerencsére egyébként megbeszélni a taxissal, még így előzetesen, hogy jöjjön már egy kicsit korábban. Korábban is jött egy 3-4 órával. És akkor emiatt lett valójában ennyi időnk a repülőtéren. De igazából az annyi volt, hogy bementünk, security check. Ez nem tudom, hogy mindig olyan hamar repül a reptéren töltött idő. Nem nagyon, Hiába. tehát nem nagyon van ott Igen. több órás várakozás, pedig nem 1 órával érünk ki korábban, hanem 2-2 Hát csak és mindig fél. eszünk valamit esetleg, vagy iszunk Jó, egy hát- kávét, és akkor ezzel így elmegy az idő úgy, hogy nem kell Igen. valójában ott izélni. Igen. Úgyhogy felszálltunk a reptér, na. Repül. Szóval Reptér. felszálltunk a repülőre, ugye hát ez már nyilván szinte csak magyarokból állt, úgyhogy egy kedves magyar család ült mellettünk, pár előttünk. Hát Oliver szerencsére elaludt a repülőút elején, aludt egy kicsivel több mint 1 órát, aztán felébredt, aztán szórakoztattuk, és igazából meg is érkeztünk, tehát nagyon jó volt a repülőút is, pedig féltem tőle, hogy mi lesz, mert ugye eredetileg 3 órára írták, de 2,5 óra alatt megérkeztünk, úgyhogy tök jó volt. Nyomta neki a pilotta. Igen, nagyon tetszett neki a leszállás, amikor már Mármint ugye nem a látta- pilótának, hanem Olivernek. Igen, amikor már ugye látta a házakat. Neked, igen. Tetszett a leszállás, fiú? Látta a házakat, meg volt mit nézni, akkor ott ült és nézelődött kifele, mosolygott. Úgyhogy ennyi volt. És akkor szerintem térjünk rá a lényegre. A lényegre? Ja, hogy igen, nyilván ezután, ja, mi a lényeg, nem erre gondol egyébként, de hogy amint Oliver meggyógyult, hazaértünk, én másnap úgy keltem, hogy 39 fokos láz, amit azóta is szenvedek még sajnos még. Most viszont tényleg rátérhetünk a lényegre, mert a gyerek elkezdte megenni a lényeget. A nyereményjátékaink. Vagyis volt 2 függő nyereményjátékunk, illetve 1 új lesz. Volt az első, ami a fogas kérdés, Fogas kérdés. hogy ugye melyik foga jön ki Olivernek. Itt ezt megtudtuk, még nem tört át az imént, de már tudjuk, hogy melyik. Már pedig a, Bal 2-es. amit egyedül édesanyámnak sikerült megtippelnie, úgyhogy gratulálunk Vámosi Krisztinának, ő a nyeremény, ami nem más, mint egy ilyen gyönyörű, szomoros mágnes. Gratulálunk! Jéééé! Gratulálunk, Kriszta! Ezután jött a második nyereményjátékunk, a macskás kérdés. Na, itt egy Nagyon nagy kavar volt az Itt egy ételben. nagyon nagy kavar volt az étterben, ugyanis
Ugye jöhettek kommentben is a válaszok, jöhettek telefonon is, meg messengeren, meg privátban, és hát kaptunk egészen irreális, ilyen 4-5 macska per fős. Légy szíves, mondd el, hogy jön ki a eredmény ezt is. Jó, nagyjából egyébként 1,2 millió ember lakik Cipruson, nagyjából 1,5 millió macska van Cipruson, tehát egy ilyen 1,2-es, 1,25-ös, valahogy így a kettő között van a megoldás, amit egyébként, aki ugye kicsit később nézte az előző videónkat, láthatta, hogy Puls Attila 77 nevezetű kedves kommentelőnk egészen pontosan eltalált, és ugye ő is bevallotta, hogy hát ez bizony egy picit csalás volt, mert utána nézett. De csalás, hát mindenkinek utána kellett nézni. hát ne tippjáték. Jó, de mindegy. Mindegy. De az a baj, hogy Attila, nagyon sajnálom, de az egyik kedves barátom, Ódor Balázs egy 5 vagy 6 perccel korábban írta meg nekem privátban, úgyhogy borzasztóan sajnálom, de ezt Ódor Balázs nyerte. Méghozzá mit? Ezt is megmutatod közelről? Persze. Egy gyönyörű citás mágnest, amit Oliver megvágott, úgyhogy ez még mi? Még Értékesebb, igen. És ezt adod neki, meg egy? Vissza, persze. Na, és akkor viszont van még egy lehetőségünk, úgyhogy senkinek csüggedjen, aki eddig nem nyert. Ugyanis készültünk, vagy hát készült valójában Dani, egy quizzel, ami a fő nyereményjáték, és egy értékes nyereményt lehet nyerni. Ezt most mutassam meg, nem? Mutasd meg nyugodtan, persze. Csak hogy mindenki tudják, mert már nem lesz több videó, tehát nem tudjuk megmondani, hogy ki nyert, meg hogy mit nyert. Igen. Ezért most megmutatom a nyereményt, hogy lássátok, hogy érdemes velünk játszani. Igen, viszont itt most nem a gyorsaság fog számítani valójában, hanem a pontosság. Tehát 8 kérdést fogunk feltenni, A, B, C, D válaszok lesznek, közben nyugodtan mutasd meg, hogy mit fognak nyerni. Csak szeretném mutatni, hogy itt azért nem szaroztunk, ez egy prémium ciprusi szuvenír, ami nem más, mint ez, a 4 darabos. Mi ez? Pohár alátét. Egy kufirc változatban. Hát ez csodálatos. Remélem, hogy nagyon sokan fogjátok kitölteni a következő kvízünket, tehát 8 kérdés, A, B, C, D válasz. Jó, hajrá! Egyet olvasok én, egyet te? Én nem tudok olvasni. Nem baj. 1. A mexikói odautunk előtt kiknek szerettünk volna beöltözni? A. Jennifer Lopez és Bruno Mars. B. Cher és Michael Jackson. C. Beyoncé és Stevie Wonder. D. Tóth Gabi és Gáspár Laci. Második kérdés. Hol vette Dani az üvegtekiláját, amiért a mai napig visszamenne? A. Valladolid. B. Cancún. C. Playa del Carmen. D. iDrinks. Harmadik kérdés. Milyen növényből fogyasztottuk a legtöbbet Mexikóban? A. Agave. B. Bab. C. Chili. D. Déli borsófürt. Mi baj történt? Mi van, Nudli úr? Nem fáj a fogad. Ajjaj, hát nem megette a mágnest. 4-es kérdés jön, mindjárt jön. Mit kapott Demi Mexikóból? A. Rumbatököt, B. Poncsót, C. Sombrérót, D. Tekillát. 5. kérdés. Mit tanított Borsó a nézőknek az újabb videósorozatunkban? A. Zorbát táncolni. B. ABC-t olvasni. C. Ciprusi gasztronómiai ismereteket. D. A gyalogátkelők helyes használatát. 6-os kérdés. Milyen sört ivott Dani Krétán? Általában. A. Heineken, B. Keót, C. Mitoszt, D. Amstelt. 7. kérdés. Hova mentünk tömegközlekedéssel Krétán? A. Knossoszba. B. Búvárkodni. C. Állatkertbe. Vagy D. Akváriumba. 8. Miből áll Borsó új stílusa? A. Papucs, fürdőruha, strandtörcsi. B. Edzőcipő, baseball sapka és hátizsák. C. Kalap, ruhácska és napszemüveg. D. Fülbevaló szandál és combfix. Úgyhogy várjuk mindenkitől a szeretetteljes válaszokat. Ha valaki minden 8-at eltalálja, akkor, és nincs más, aki eltalálja 8-at, akkor nyilván ő fog nyerni. Hogyha nem találsz el 8-at, de ugyanannyit találnak el többen, Hát akkor egy akkor gyorsaság. nem, szerintem akkor sorsolunk.
Ja, jó. Ez most nem menjen gyorsaságra szerintem, Jó, hanem akkor sorsolunk. sorsolunk. Tehát, hogy aki a legtöbb választ, vagy akik a legtöbb jó választ adják, azok között fogunk sorsolni. Jó, oké. Úgyhogy várjuk a megfejtéseket. Most van kedd, mondjuk péntekig. Jó, péntekig. Péntekig, és akkor mondjuk azt, hogy pénteken este értesítjük a győztest. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Iratkozzatok fel a csatornánkra, lájkoljatok minket a Instagramon, és Igen? kövessetek a Facebookon, Meg TikTokon, meg bár azt TikTokon. elengedtem. És akkor hát reménykedjünk benne, hogy előbb-utóbb újra jelentkezünk. Igen, már megvan a következő tervünk, de erről még nem beszélhetünk. Sziasztok! Mi a következő terv?